a ritmus mond utánam. Tungala, umba, tungala, umba, nem akarom, mégis jár a lábam. Tungala, umba, tungala, umba, ha megjött a kedved, járjad bár. Járjad, járjad, járjad. Jó, ez a ritmus mond utánam. Tungala, umba, tungala, umba. Na, gyerekek, milyen volt a hazaút Londonból, a repülő, stb. Időjárás? Fú, hát én végig aludtam az egész utat, annyit shoppingoltunk előző nap anyával, hogy ez kész szürület volt már. Már nagyon szürke volt ott egy kicsit az élet. Majd meglátjátok, hogy hova kerültök most, hol lesz a letelepedési otthonunk. Mit sikerült, mit hoztál össze nekünk? Mit sikerült? Itt minden elfér kívül belül. Annyit elárulhatok. Szép nagy belül is, szép nagy kívül is. Mindennek van helye. Ez a ritmus mond utánam. Bumbalamba, bumbalamba. Nem akarom, mégis jár a lábam. Bumbalamba, bumbalamba. Ha megjött a kedved, járjad bátram. Járjad, járjad. Gyuszi a Váradi Roma Cafénak a frontembere. Nagyon régen, tehát mi a Váradi Roma Cafén nőttünk fel szinte. Tehát mindig kiskorunkban is ezt hallgattuk. Apukánk hogy gyakorolja a szólóját éppen, vagy hogy fognak muzsikálni együtt, vagy hogy próbálnak egy adott koncertet, úgyhogy nagyon örültem, hogy összejött a család. Na hát eltelt egy jó pár év zumbora óta, amikor gyerekek voltak, 6-7 éves voltam? Maximum 6-7 éves volt. Hát Dávid meg még kisebb volt. Még kisebb volt. Nagyon sok fajnak volt, de akkor tudtam, hogy nagyon tehetséges. Nagy, akkor már mondtam apádnak, hogy borzalmasan tehetséges mind a két fia. Mi van az edéléssel? Hogy zenéltek mostanában? Mi történik önöktől? Hát, hogy ezt te is tudod most, mit vannak. Semmi, mindent lát. Az összes muzsikálás, apunak is, Dávidnak is, nincsen semmi. Azon gondolkozok, hogy mit kéne csinálni addig, nem javul a helyzet. Gyakorolni. Hát igen, gyakorolni. És a csajokkal? Hogy állsz? Van más szónyka? Hát, az utóbbi időkben most azért kicsit egyedül voltam. Sőt, most már egy ideje azért egyedül nyomom. De reménykedem az újra, az új szerelemben, úgymond. És hogy tűröd, jó egy kicsit szabadon lenni, egyedül lenni, mert... Kellett is ez a kis idő. Ráérsz még. Persze, fiatal komoly, vagy. Komoly van kapcsolat. Még idő. Nagyon pacek legyen, ez a legfontosabb. Pacekos stíl legyen? Stíl rendben legyen, olyan olaszosra. Olaszos. Fiam, hogy ezt... Mindegy, én elkezdem a szakácsálom, de ezt az akót hol vetted? Áfi, ez mind külföldről van, különben Marokkóból, Tunéziából, Törökországból is elég sok ruha van. Hát ezt nem hiszem el. Áj, nagyon szeretem ezt a keleti stílust, ezt nagyon adom. Ilyen, tudod, balkáni vér is van bennem, ezt jó, a cipőt légy most vedd le, ezt tudok próbálni ehhez. Ez most olyan kíváncsi vagyok erre a cipőre. Á, próbáld fel, hatalmas. Kényelmes is, legjobb minden. Hát ez nagyon komoly ez a cipő, hallod. Ugye nem csak a stílus jó, de még kényelmes is. Kényelmes, esküszöm kényelmes, hallod. Nem is gondolná az ember azt, hogy ilyen lapos talpú és leszakad benne a talpad. De hát nagyon, nagyon szeretem, legnagyobb kedvencem. De neked is 45-ös a lábad, mint nekem, nem? Nem, 41-es kis bolond lábam van, persze. De tökre rád illik amúgy. Nagyon komoly. Mindegy, ha tudsz ilyet szerezni nekem, azért szerezhetném majd. Mindenképpen gondolok rád. Én itt házat egyáltalán nem látok. Nem látok. Mi ez itt, Béla? Hát ott mi? A ház, mozgóház. Úristen! Az is ház, gyerekek! Apa... Jól néz ki, full luxus. És most komolyan te egy ilyenbe fogsz minket belerakni? Most úgy ezt komolyan gondoltad? És figyelj már, Csabi, neked honnan jött ez a zöldözködés egyébként, vagy te milyen származású is vagy, hogy vagy? Hát azt szoktam mondani, hogy balkáni származású vagyok, mert így a legegyszerűbb lerövidíteni, de bennem van görögvér, törökvér is van bennem, balkáni származás, albán, bulgárvér is, úgyhogy én nagyjából így rá szoktam fogni, hogy balkáni mix, vagyok. Akkor te egy mix vagy? Á, nagyon-nagyon keverék vagyok, nagyon-nagyon. De ezt a keleti stílus nagyon imádom, Balkánon is sokan hordanak ilyet, úgyhogy vagy nagyon a magaménak érzem ezt. Hát nagyon kemény. És figyelj már, Csabé. Nem tudom, most ez jól tudom, hogy téged rengetegen ismernek most egyébként, valami TikTok oldalról, hogy mi van? Le is mondd arról, teljesen ki vagyok, mert rengetegen megismernek. Mutass valami videót, vagy valamit mutass, nagyon kíváncsi, hogy mi ez a TikTok, mert én tavasszal kezdtem el ezt az egész TikTokot, ilyen poénos videókat csinálok igazából, főleg ilyen balkáni-keleti stílusba.
például ez egy ilyen, csak egy sima sétálás. Menjen nézzük meg ezeket, hogy hogy szokták? De igazából fiatalok használják nagyon ilyen 16 és 20 év közöttiek, de most lett felkapott ez az egész TikTok. De figyelmászat, az én is elkezdnék titokozni, hogy valamit csinálni, lehet, hogy valami tuti, jó lenne? Tuti biztos, ha te énekelsz, akkor az tuti, hogy föl fognak kapni. De tudsz nekem ebben segíteni, arról van szó, hogy akár? Mindenképpen, én te végig segítelek téged, akármi van, az tuti, hogy ott vagyok mellett, hogy segítek. Akármiben jöhetsz, én megcsinálom a szakállat, pacekba váglak, török pacekba váglak, vagy olasz, vagy balkáni pacek, mindegy. Legjobb páros legjobb páros lesz a barhoz. Csabinak azért úgy néz ki, hogy kezd összejön ez az internetes világ, az internetes pénzkereset lehetőség, úgyhogy lehet benne valami, lehet, hogy én is megpróbálkozok vele. Megérkeztünk, lányok. Fú, de kíváncsi leszek. Úristen, anya, nézd már meg! Most komolyan itt fogok ebben lépkedni, így? Hát nézd meg, tiszta koszos lesz, ezt most vetted nekem. Micsoda? Hát ez most hát csak ez azért van szintikén, mert most egy kicsit nedves a talaj, és jobban elsüllyed benne a tűsarkú. Nyugodj meg, drágám, persze. Valamit majd kitalálunk. Hát. Már is. Úristen. Körülnézek, és csak a pusztaságot látom. Nem is tudom, hogy fogok egyáltalán bejutni a városba. Egy buszmegállót se találok, nemhogy egy embert. Szemiszem el. Nyugi, fogjad a kutyát, aztán most mi, be fogunk lakni? Igen, ebben, tökéletes, panorámás kilátás. Látod, panorámás kilátás. Minden, ilyen panorámán nincs mindenkinek, de én megmutatom itt a busz körbe. Itt van a nappali rész. Most milyen jó dolog volt, meg milyen jó érzés volt visszamenni kicsit a gyerekkorban, nem? Igen. Gyuszinál. 14 év, 15. 14. Hogy eltelt? Viszont figyelj, van egy kis gáz, vagy nem tudom, hogy ez most gáze vagy nem, a gyapu mit fog szólni ehhez. Aha. Tudod, jelentkeztem egy futármunkára még hónapokkal ezelőtt, és most jeleztek vissza, hogy behívnak majd engem próbanapra. Most nem tudom, hogy ehhez apu mit fog szólni. Most itt eddig tévékben voltunk, meg mit tudom, én énekeltem, gyakoroltunk kiskorunktól kezdve, most nem tudom, mit fog elszólni. Úgyhogy hogy mondjam el neki, tudod? Hát így, ahogy nekem. Így. Hát ő biztos olyan meg fog lepődni. Hát most csak nem sőt. Lesz mérges, vagy ilyesmi. Hát az reméljük, hogy nem. Tudom, ti állandóan durrogtok, ti nőknek semmi sem elég jó, nektek, hát akkor igaz? Vissza fogunk menni addig. Hát arról volt szó, hogy egy lakásba jövünk, nem? Hát nem erről volt szó. Na, gyertek, nézzétek meg belülről is. Tudtam, hát, ha a belső része kicsit mást fog mutatni, és lenyugodtok. Tudtam nagyon jó, hogy apád ezt fogja csinálni. Mindent az ő elképzelése szerint. Menjünk, vagy még hisztisztek? Ebben van apa mellé. Igen, ez az a zsákon. Na drágám, már ez az utolsó zsák. Sajnos elejtettem a zsákot, és letört a feje egyébként. Semmi baj. Azt majd valahogy visszaoperáljuk. Ó, ez a drága porcelános. Tudom, nem tudok, mit csinálni. Pont ezt törted el? Jaj, de aranyos vagy. Na, drágám, a következő a cipő, hogy meg kéne keresni a muzsikálós cipőmet. Mert amit eddig kipakoltál hát zsákot, sehol nem találtam. Azt lehet, hogy ott hagytuk, és majd lehet, hogy papucsba fogsz elmenni muzsikálni? Akár strandpapucsba. Azt szerintem ott hagytuk. Na. Lehet, hogy nem is nézzük, lesz meg. Nézzük, mit vannak még itt. Hát ki is szakadt. Nagyon örülök, hogy a 8. kerületből kiszabadultam egy sokkal-sokkal jobb környezetben. Már minden megvan, már csak egy dolog hiányzik, hogy a családomnak mindent biztosan meg tudjak adni, és egy biztos fix munkám legyen. Én a hegedűnek élek, én a zenének élek. Nagyon-nagyon szeretném ezt folytatni, de nagyon-nagyon szomorú dolog ez az egész vírushelyzet, és valami mást kell csinálnom. Nekem az éneklésem úgy tudott, hogy nagyon jöttem, hogy legesleg először. Kint éltem Amerikában, hogy már régóta jött, tudtam a barberkodást is, meg így az éneklést is nagyjából onnan jött. Összejöttem olyan emberekkel kint Amcsiba, akik ilyen, hogy mondjam, zenével foglalkoztak, és belevittek engem is, tudod, így valahogy, de kiskorom óta zenélek amúgy, de ott volt az, amikor így ráéreztem arra, hogy az a lazaság Amerikában van, az igaz lazaság, tudod. Na én ezt akarom Magyarországra behozni, ezt, hogy érezzék ezt, mert te is tök laza vagy, érted, Csabi? Igen. Ezt tetszett meg benned egyből, amikor így először találkoztunk, hogy
A Csabi tök laza. Hát nagyon arra. Nem adsz arra, hogy mik a vélemények az emberek, nem adsz arra, hogy hogy öltöz, érted? Például öltözkedésileg őszintén adsz arra, hogy valaki megszól téged, ez mi? Hát egyáltalán nem, teljesen magam után megyek. Teljesen, teljesen. Érted? Hát jelenleg ugyebár beként dolgozok, szeretem csinálni, imádom csinálni, igaz? Nem az életem, nem az álmom, mert nekem az az éneklés, illetve a zene, de valamiből pénzt kell keresni arra, hogy be tudja fektetni a zenébe is akár. Bajuszod, az rámet a jó kis zakódra. Az álmom az nem más, mint hogy egyszer elismert, befutott sztár lehessek és énekes, és ebből kereshessem a pénzt. Hogy érzed magad, drágám, itt a lakásban? Jó. Jó? Jobb, mint a... Jobb, mint a másikba? Mindjárt beszállunk a kocsiba. De mutasd meg, hogy szoktál menni a kocsi, itt már mehetsz. Milyen autó? Mert itt azért sokkal nagyobb a tér. Na itt nagy helyed van, itt már tudsz menni. Mellényemet. Megpróbálod a magyar mellényet? Fel is veheted most a költözést. Gyere, Jenci, megpróbálod a magyar muzsikálós mellényt, a pána? Megpróbálod? Na gyere, próbáld már fel. Hogy áll neked a piros mellény? Jó. Jó? Kis prímásom. Na most akkor hegedűs leszel, vagy bőgös? Hegedűs. Jó van, hegedűs leszel. Jó van. Vagy autóversenyző lehet. Szépen össze fogunk, drágám, pakolni. De jó, Jenci. Szépen rendben leszünk. Menni az autóval. Szerintem mi sokkal jobban fogjuk magunkat érezni, nem? Hát szerintem sokkal jobban. Már most otthonosan érzem itt magam. Na, hogy tetszik? Szinti? El vagyok csodálkozva. Nem bírom felfogni, most komolyan ide hoztál minket a nagy luxusból. De hát ez is egy luxus dolog, Szintikém. Nem mondhatja el mindenki, persze, hogy ilyenbe lakik. Mi ez a kicsi konyha, neked ez luxus? Hát az edényeim be se fognak férni. Hát de miért ne férnének be? Ne hülyéskedj már, Béla. Nézd már meg ide, mennyi szekrény van itt. Hát telerakhatod tányérokkal. Rak csak oda gyorsan a lecsót főzni. Itt a tűzhely. Persze, most érkeztem meg, csak azt rögtön el van rakva, de van tűzhely. Hagyjuk már tényleg ezt. Te mosogatod. Szekrények. És meleg víz, meg ilyenek. A minden van itt, az is van. És a szobák. Szobák, Szintikém, ez lesz a te legnagyobb szobád, ez a nappali szoba egybe. Megmutatom meg a cicát, miért nem engedted már ki belőle, szegény. Na, engedjük ki akkor. Jó van, gyere. Gyere, bocika. Gyere, nyugodtan. Nézd, hova jöttünk, boci, neked hogy tetszik? És te mi van a csajokkal? Voltál csajozni mostanában? Hát, figyú. Úgy elmondom neked, úgy a csajokkal, hogy nem tudom. Én ha nem akarok csajozni valahogy, én akkor is csajozok valahogy, nem tudom. Véletben van, jönnek a nők. Nekem a csajozás az így, az ilyen, nem tudom. Az akkor is jön, amikor nem akarom, hogy jöjjön kb. Vagy nem akarok csajozni. Kb. Azt tudom mondani, hogy nem én csajozok, a csajok kosiznak vele, tudod. Összednek fel téged. De akkor ezt szeretik a lányok, nem? Hogyha valaki énekel, tudod, és akkor így... Persze, ez bejön a csajoknak amúgy. Meg van tetoválás is, meg mindent, az ugye a stére odafigyelsz. Meg nem azt tudod, hanem egyből az van, hogy találkozok egy lányra, és akkor mondja, hogy fú, neked mikrofon van rá, itt a mikrofon látod. Mikrofonra látottam, egyből kérdezik, hogy énekes vagy, tudod? Mondom, ja, énekelgetek is, tudod, és egyből így felcsillan a szemük a lányoknak, tudod? Persze, ezt mondom, bejön nekik azért. Hogy minden. És tudod, egy kicsit olyan, mintha ilyen érdekből csinálnák, hogy akkor most ilyen, mi néha azt mondom bennem, hogy csak azért, mert énekes vagyok, de aztán mondják, hogy nem, mert jó képű is vagyok, vagy ilyesmi, tudod, ilyen hülyeségeket. Hát persze, azért neked is a stílot van, teljes néző, olaszos pacek, minden, úgyhogy... Muszáj. Hát beszélgetjük ugye Csabival, hogy azért kitűnni a tömegből ugye csak egyediséggel lehet, illetve egyedi öltözködéssel, megjelenéssel. Hát nekem is szükségem lesz rá szerintem. Nem elég a tehetség ma már. De egyébként nem úgy néz ki, mint egy kis Liszt Ferenc? De, teljesen olyan a haja. Liszt Feri. Az új neved? Liszt Feri. Kis Liszt Feri. Nagyon-nagyon elszállt az idő, már a kisfiam 4 éves, a Révivel is már 14. éve ismerjük egymást, és nagyon-nagyon örülök, hogy ilyen boldog családban lehetek, egy ilyen komoly, harmonikus családban élhetek, és nagyon-nagyon remélem, hogy a fiam hegedűs lesz, hegedűművész lesz, és nagyon-nagyon sokra fogja vinni. És tesó, neked milyen csajok jönnek be? Fiú, én nagyon válogatós vagyok, elmondom, kék szemű legyen. Kék szemű. Szőke hajú, gondolom. Nem. Nem. Sötét hajú legyen. Sötét hajú. Fehérebb bőrű, hosszú hajú, ilyen igazi jó hosszú hajú legyen, meg formás legyen. Nem szeretem egy darab lányokat, legyen jó vékony. Karika, szép, hosszú. Nagyon szép. És Szinti, mutatom is a kis francia ágyadat. Figyeld, Szintia. Anya,
tessék. Jézusom. Pazar. Pazar nagy ágyad van. Mi nem jó benne? Anya, jó. Én most megyek haza. Esküszöm neked. Már nézem a repülőjegyeket. Internet nem biztos, hogy itt lesz. Micsoda? Kell egy kis kikapcsolódás, nem mindig állandó a telefont nyomni. Persze. Ez lesz az igazi karantén szintia nekünk. Ez karantén, de viszont tiszta levegő van, egészséges környezet, nincsenek szomszédok, nem kell vitázni senkivel sem, mert te nagy vitás vagy. Na, hát szippantjuk akkor a levegőt, azt azzal ki vagyunk mindennel segítve. Tökéletes. Na. Nagyon jó, itt fogjuk halára unni majd magunkat. Tudtam, de hogy is be kell rendezkedni, de szépen majd itt főzőcskézzel, finomakat, ugye, kis lecsó, babgulyás, pörkölt, ez az amaz, nokedli. Egyből a kaján töri a fejét, látod? Egyből, rögtön, rögtön, meg se érkeztünk. Az ő álmait most megvalósította itt, aztán mi meg ez majd... Ez mindenkinek az álma volt, mert te is részese voltál biztosan az álomnak, mert ti is szerettetek volna egy ilyen helyet, vagy akkor engem félrevezettetek, mert beszéltünk róla, egy kis tanya, állat, házi állatok, stb. Hát de ez nem ház, könyörgöm. Ez, most ez a ház. Apu! Igen? Beszélünk kéne valamiről, amit még nem mondtam el neked. Én pár hónappal ezelőtt jelentkeztem egy futármunkára. Az igen. Hogy? Hát tudod, hogy már régóta akarom a stúdió cuccokat megvenni. És most erre a helyzetre való tekintettel úgy gondoltam, hogy náljak meg, meg náljunk meg majd. Ezzel megoldom a pénzgyűjtést. Hát figyelj, szomorú is vagyok, meg vidám is vagyok. Szomorú azért vagyok, mert hogy ez a helyzet van. Ez a járványhelyzet. És hát azért zenéből kerested a pénzedet eddig. Viszont szó se róla, hogy ez a munka, az nem szégyen. Úgyhogy, hogyha bírod ezt csinálni fizikailag, és hogyha ez megy, és hogy mentálisan is ezt akarod, akkor én büszke vagyok rád, hogyha ezt megcsinálod, akkor érd el a célodat, és vedd meg a cuccot. Örülök neki. Cél megvan. Oké. Hello, sziasztok! Sziasztok! Ó, nem mondod, hogy TikTokos Csabi. Hili, hali, hali, hó. Hello, szia. Láttad őt, igaz? Te ismerted őt? Hát így inkább a videókról. Egy közös videót majd csinálhatnánk. Azt mindenki, egy közös TikTokot. Előbb én is mondtam neki, hogy jó, hogy megjött, csinálunk egy közös hármas TikTok persze, videót. Csinálunk egy ilyen hili, hali, hósat mindenki. Na, csinálunk egy ilyen hili, hali, hósat, nyom be. Ilyen pacekba álljatok be. Féljetek. De hogy mondod? Hili-hali-hali-hó? Hili-hali-hali-hó. Hangosan, hosszan kinyújtva, jó, hogy ilyen TikTokos legyen, jó, hogy megnézzék az emberek. Na figyeljetek, akkor megy. Hili-hali-hali-hali-hó! Hát nagyon pocsa. Ez nagyon nagy. Most komolyan itt fogok végigjönni? De most látod, itt vannak a lovak, ezt szerettem neked meg volna megmutatni. Óvatosan. Jó, az ilyen. Úristen, most nézd meg! Ilyenhez na, hozzá most kell szokni. Megint az új cipőm. Most vette anya. Tegnap. Én is veszek neked egy új gumicsizmát. Gumicsizma? Persze, igen. Magasarkú után gumicsizma. Keresek magasarkus gumicsizmát. Jó lesz az? Egy nagyon-nagyon jó fix munka kéne. Igen. Hát az kéne, fiam, egy jó fix munka, hogy ne fájjon a fejünk. Aztán utána már tényleg minden rendben lenne. Reméljük, hogy persze, minden, minden vissza fog állni a helyére, mert sajnos ez így nem jó, de majd jobb lesz. Szerencsénk van, hogy a papa, mama itt van lent. Itt van, lent. Ha baj van, segít. Ugye? Segít. És ennyi. Eszünk, iszunk. Na, akkor csapjál bele. Eszünk, kiszunk. De jó ennyi, lesz, Jenci, nekem is. Na, Évike, fogy tartsd, Léci, ja, jó. Drágám. Nagyon elbeszélgettük, hát nagyon az, elbeszélgettük az időt, úgyhogy szerintem úgy, még estére se fogunk kipakolni. Hát, ha ilyen tempóban haladunk, akkor soha. Na, Szinti, gyere, simízd meg, milyen jó. Nagyon kedvesek. Ugye? A te szívedet is jobban meg fogja lágyítani, látom már. Igaz? Jó van, apa. Úgy gondolom, adhatunk ennek egy esélyt.
aztán meglátjuk, mi lesz a végén. Ezt már szeretem. Csak anyádnak is add elő ezt a történetet, hogy őt is egy kicsit megpuhítsuk mind a ketten. Így van. Jó? Megoldjuk. Hát neked ez az örömöd, akkor így lesz. Akkor szeretném, hogyha ebbe együtt működné velem, és anyát is meggyőzzük róla. Jó? Uh-huh. Tessék, fogd meg! Milyen meglepetések fognak még itt minket várni? Azt a mindenit! Mekkora stilló? Amúgy jól áll neked meg minden, de ne, hát színpadra azért ne ebbe menjél már. Most jövök, most értem ide az új munkahelyre, az ételfutárkodáshoz, tudod, hova jelentkeztem. Kicsit izgulok. Hát, sikert, tesó.